Nagyon sok szeretettel köszöntelek a csatornámon ismét. Nagy örömömre szolgál, hogy itt vagy. Most egy salátát mutatok meg, amihez majd jégsalátát fogok használni. Egy valamennyi almát, epret, lilahagymát, olívaolajat, himalájasót, balzsamecetet és egy kis szeviát. Na most akkor kezdjük a folyamatot. Oké, akkor először is felvágom az előre már megmosott jégsalátát. Picit ezt itt félreteszem, legyen itt helye ennek a dolognak. Úgy. Elég sok lesz belőle. Jó. Oké. Mindjárt beállítom a kamerát egy pillanat. Úgyhogy jól lehessen látni. Rendben. És akkor belerakom az epreket. Almának a felét. Lilahagymát. Így. Pici jégsalátát megint. Megint az epret. Maradék lilahagymát. Az epret. Picit az almából megint. Igen. És csinálok hozzá egy dressinget, ami olívaolaj. Egy-két evőkanál olívaolaj, pici stevia, de rakasz cukrot is. Kevés himalájasó, így, balzsamecet, és akkor ezt így összerázom egy üvegbe. Okay. És ezt a dressinget ráöntöm. Így. Egy. És most nem fogom összekeverni, de hogyha te elkészítetted, akkor keverd össze, és már kész is van. Jó étvágyat kívánok hozzá, köszönöm, hogy megnézted a videót, jó egészséget, szervusz!